nem azért veszítünk izmot, mert öregszünk, hanem azért öregszünk, mert izmot veszítünk. Ugye a menopauza után 5-6 éven belül 15-20%-ot csökken a csonttömeg. És ami jó az izomnak, az jó a csontnak is. Az erőedzés azt nem lehet megúszni. Sziasztok! Ez a Változókor podcast, én Farkas Emese vagyok, és köszönöm szépen, hogy itt vagytok. Kövessétek be a csatornát, lájkoljátok, kommenteljetek, és keressétek fel a változókor.hu weboldalt is, ott is felvehetitek velem a kapcsolatot, illetve már hírlevelekre is feliratkozhattok. A mai műsorban Pozsonyi Zsolt erőnléti edzővel, longevity szakértővel fogunk arról beszélgetni, hogy miért létkérdés az életmódváltás így 50 körül, mi történik akkor, ha nem figyelünk a testünk figyelmeztetéseire, jelzéseire, mivel kell ebben az esetben számoljunk 10-15-20 év múlva, illetve hogy mi a mozgás szerepe ebben az életmódváltásban. Köszöntöm a stúdióban tehát Pozsonyi Zsolt erőnléti edzőt, longevity szakértőt, és akkor itt már az első kérdést a beköszönésben fel is tettem, miért létkérdés ebben a korosztályban az életmódváltás? Köszönöm szépen, Nemes, a meghívást, örömmel jöttem. Én azt gondolom, hogy azért létkérdést, mert ugye jutunk 40 éves korunkig, valahogy nem érezzük az idő múlását, a testünk működik, és nem érezzük annak se a kényszerét, hogy változtatnunk kellene valamin. Egy kicsit olyan, mint az új telefonban az akkumulátor, hogy bármit csináltunk vele 2 évig bírja, aztán utána hirtelen elkezd egyre rosszabbul működni. És ilyen 40 éves kor fölött kezdjük el megérezni bizony, hogyha nem figyelünk oda az egészségünkre, akkor az gyorsabban hanyatlik, mint ahogy maga az öregedés folyamata se egy lineárisan lefelé menő folyamat, hanem vannak benne döccenések. Az egyik ilyen ugrás ilyen 44 éve körül következik be, amikor a bőrünk, az izomzatunk öregszik, és mondjuk a férfiaknak ez egy nem jó hír esetleg, hogy például az alkohol metabolizmusa is romlik, tehát hogyha valaki mondjuk az életközepi válságnál mondjuk az alkoholba látja megoldást, akkor az fokozottan vissza fog ütni. Viccet félretéve tényleg így van, hogy a férfiaknál az andropauza és az életközepi válság is megjelenik, de ez 2 különböző folyamat, és esetleg véletlenül össze is érhet, meg egy lassabb folyamat a férfiaknál, mondjuk az andropauza hosszabb ideig tart, mint nőknél a menopauza, és bizony, hogyha ezzel összeér, ami inkább egy mentális probléma az életközepi válság, akkor például jó, hogyha tudják, hogy 44 éves kor körül az alkoholnak a metabolizmusa, ugyanígy a koffeinnek is romlik, de hogy vannak ilyen ugrások, ez a 44 körüli életévnél találták a kutatók, ahol, ahogy mondtam, a bőr és az izomzat is elkezd öregedni, illetve a kardiovaszkuláris egészség is romlik. Tehát ilyenkor érdemes, ha valaki nem sportolt előtte, mondjuk elmenni kardiológushoz, mielőtt egy intenzív életmódváltásba kezd, mert bizony az erek is elkezdenek öregedni, az érfal is ilyenkor picit gyorsabban, úgyhogy fokozódik a probléma. Tehát addig nem is gondoltunk, hogy lehet esetleg szírvan, vagy ilyesmi probléma beüthet az életmódunk miatt, esetleg túlsúly, mozgásszegény élet, most ez hasonlók, viszont ennek a valószínűsége fokozódik ebbe az életkorba, és tehát ez egy ilyen ugrás, amikor gyorsabban öregszünk, és van még a 60 év körül szintén egy ilyen ugrás, a szénhidrátnak a metabolizmusa romlik, ugyanúgy a bőr izomnak az öregedése gyorsul, de például a vesének az öregedés és az immunrendszer öregedésében is van egy ugrás ilyenkor. Szóval összetett élettani folyamatokról beszélünk, de 40 fölött már megérezzük, hogyha nem változtatunk az addig megszokott kényelmes életünkön. Na igen, ezt akartam kérdezni, hogy oké, tehát 40 körül, 45 év körül elkezd a testünk figyelmeztető jeleket küldeni. A bőrünkön, a különböző mozgással kapcsolatos dolgainkon keresztül. Mi a tét? Tehát, hogyha nem változtatunk semmit, nem vesszük komolyan ezeket a jeleket, jelzéseket, akkor ez hol fog egyszer csak visszaütni, és milyen formában? Ugye a tét az, hogy a krónikus betegségenek a valószínűsége az még jobban fog ennél fogva emelkedni, és hogyha azt vesszük longevity szempontból, a biológiai életkorunk az még gyorsabban elkezd pörögni. Tehát, hogy mondjuk eddig a korig, ilyen 40 éves korig inkább azt mondjuk, hogy lassítsuk a biológiai öregedést, de mondjuk 45-50 fölött bizony már, hogyha ugyanúgy mondjuk mozgásszegény életmódot folytatunk, nem figyelünk oda arra, hogy minél kevesebb ultrafeldolgozott élelmiszert tegyünk, nem figyelünk a regenerációra,
nem figyelünk a stressznek, a krónikus stressznek a csökkentésre, ez lehet akár egy párkapcsolati stressz, akár egy munkahelyi stressz, akkor bizony a biológiai életkorunk az jelentősen fölgyorsulhat a kronológiai korunkhoz képest, és látunk olyan embereket, például nálunk edzőket is, mi metabolikus életkort tudunk mérni egy okos mérleggel a saját edzőtermünkbe, és volt olyan férfi, aki lejött 39 évesen tavaly, 45 éves metabolikus életkorral. Ez a nyugalmi alapanyagcserének és a izomzsíraránynak a alapján határozza meg az eszköz, majd eltelt 9 hónap, ő betöltött a 40-et, és a metabolikus életkorát lehoztuk 40 évre, és ez olyan szinten motiválta, hogy azóta már nem csak, hogy erőedzést végez, hanem elkezdett állóképes edzést is végezni. Szóval itt be tudunk avatkozni, egy olyan lehetőség ez, hogy valójában elkezdjük visszafelé tekerni azt a biológiai órát, amit hogyha addig nem figyeltünk, akkor biztos, hogy 40 éves korunkra már jóval előbbre jár, és ugye ez azt is jelenti például, hogyha vesszük a kolonoszkópiát, a vastagbél daganat, ami talán leginkább megelőzhető daganatos betegség, mégis nagyon sokan halnak meg benne, és hogyha nekünk a biológiai korunk mondjuk az életmódunk miatt, mert túl súlyos vagyok, mert túl sok füstölt húst eszek, és túl sok ultrafeldolgozott élelmiszert, ne talán még dohányzom is mellette, stresszes a munkahelyem, keveset alszom, akkor lehet, hogy én 40 évesen már 47-8 éves vagyok, és nem 45 évesen kell elmenni akkor kolonoszkópiára, ami az ajánlott életkor, mert ugye az nagyjából a testünknek az állapotát miatt ajánlott 45. De aki 40 évesen, ahogy mondtam, ilyen körülmények között, ilyen életmódot folytat, az lehet 48 éves, és neki már lehet, hogy 45 évesen késő elmenni mondjuk az első kolonoszkópiás szűrésre, amivel ugye nagyon könnyen meg lehet akadályozni egy vastagbél daganatot. Sőt, ehhez képest, ami nagyon-nagyon érdekes a kutatások szerint, hogy 1990-től 2017-ig több mint 70%-kal nőtt a korai daganatos eseteknek a száma, ezt Early Onset Cancer Rate-nek hívják angolul, ami azt jelenti, hogy az 50 év alatti esetek számát nézik, és ez radikálisan nőtt. És orvoskonferenciákon, miután ezt megvitatták, azt a konszenzusos megalapítást hozták, hogy valójában nem a daganat előfordulása jött előbbre, hanem egyszerűen aki úgy él, annak a biológiai órája az életmódja sokkal előbbre jár. Tehát valójában azok az 50 alattiak veszélyeztetettek, akiknek a biológiai órájuk 60-nál jár mondjuk az életmódjuk miatt. Tehát innentől kulcskérdés. Tehát ugye azt szoktuk mondani, hogy hát én ilyen alkat vagyok, ez genetika, hogy hát most az én biológiai órám mennyi. Tehát genetika, vagy életmód, vagy tudatos döntés. Ha belegondolunk, hogy mennyire szerzett betegségek, a krónikus betegségek, lásd a 2-es típusú cukorbetegség, a magas vérnyomás, inzulinrezisztencia, és még lehetne sorolni, kardiovaszkuláris problémák, demencia, akár a demenciát 2050-re a vezető krónikus betegségeknek fog számítani, mert olyan szinten nő az esetszám, ezek mind szerzett betegség. A tudomány most azt mondja, hogy kb. 20-25% a genetika, amin múlik, hogy meddig élünk egészségesen. 75% az pedig az epigenetika, ez pedig az életmód, a környezetnek a hatása, ennek az összessége. Ez befolyásolja, hogy milyen gén szakaszokat aktiválunk. Tehát ha valaki mondjuk olyan géneket hordoz, ami hajlamosítja a tüdőrák kockázatát, és dohányzik, akkor ő magának elő fogja ezt idézni. De hogyha valaki tudja azt, hogy van erre hajlama, ezt most már viszonylag olcsón 100-150 ezer forint közötti nyálmintavizsgálatokból itthon is több cég is foglalkozik vele, meg tudjuk nézni a saját genetikánkat, és innentől kezdve, mint egy precíziós orvoslás, mi magunk tudjuk, hogy mire kell figyelnünk, mire van hajlamunk, de ez még nem predisztináció. Tehát ez nem azt jelenti, hogy ha nekem egy picit nagyobb hajlamom van bármilyen daganatos betegségre, és ezt ki is mutatják ezeknél a teszteknél utána, nem hogy ez csak... hogy ez be is következzen. Így van, tehát ez hajlam, de ha én úgy élek, akkor azokat a génszakaszokat könnyebben aktiválom, ami azt utána a betegséghez fog vezetni. És van, aki dohányzik, és mégse lesz tüdőrákos, mert nincs rá hajlama. Tóth Gábor élelmiszer szakértő is volt itt a podcastban, és ő úgy fogalmazott, hogy 50 körül minden rossz szokásunknak a hatása ötszöröződni kezd, a jók is.
Tehát, hogy lehet tenni az ellen, hogy ezek a rossz hatások ötszöröződjenek, de hogy akkor életmódban mi a legfontosabb így 50 körül? Ugye mi erről írtunk egy könyvet 120 éves terv címen, és Itt is van ez a könyv. így van, és szerencsére nagyon-nagyon jók a visszajelzések, és hogyha most egy kicsit erről egy gondolat csak Abszolút, annyi, persze. hogy a Libertin kiadónak az első életmód könyve, és eddig a legtöbbet eladott könyve is egyben, úgyhogy egy jó vállalás volt a kiadót, és nagyon-nagyon sok pozitív visszajelzést kapunk, amiatt, hogy értik az emberek. Tehát ez volt a cél, plusz motivációt is nyújt, és zárójel bezárva azt akartam csak ezzel mondani, hogy a könyvben is ezt írjuk le, hogy mi 4 területet jelölünk meg, ahol nekünk dolgunk van. Mentális egészség, az edzés. Szeretjük, a könyvben is külön választjuk az edzést és a mozgást. Mert az, hogy a napi aktivitásomat emelem, az még nem jelenti azt, hogy edzett vagyok, attól még csak aktív vagyok, de egy nagyon jó belépési szint különben, tehát hogy nem alábecsülendő, de egyre több kutatás választja már külön, és mutatja meg azt például, egy nemrég kijött kutatásba idős embereket néztek, mozgásban korlátozottakat, mérsékelten, aktívakat mondjuk így, tehát aki kertészkedik, kutyát sétáltat, és megvan a 5-6 ezer, de nem végez erőléti, és az aktívakat, és csak az aktívaknál volt az korukra jellemző genetikai változásonak közel a fele nem valósult meg, és minden olyan genetikai génexpressziónak hívják, génkírás, vagy fehérje szintézis, ami azokért a folyamatokért felelős, hogy az energiatermelő folyamatokért felelős, azok meg megvalósultak, de csak az aktív, nem az aktívak, nem az edzetteknél. Tehát, hogy elképesztően fontos az, hogy ezt külön válasszuk, és a WHO által ajánlott 150 perc per hét közepes intenzitású edzés, én azt mondom, hogy az az életbe maradáshoz kell. Tehát, hogy mit csinál az, aki 150 percet nem sétál, mozog egy hét alatt, de valójában, hogyha a longevity szemléletben hosszú távon egészségesek akarunk lenni, akkor az edzettség az még többet számít. Szóval a második lába ebből a koncepcióval a mozgás edzés, a harmadik az a táplálkozás, és a negyedik a regeneráció, amiben mi az alvás és a légzést vesztjük bele, lényegében a stresszkezelés miatt, de a mozgás is a legjobb módja a stresszkezelésnek különben. Tehát több kutatás igazolta, hogy a depresszióra legjobb hatással az erőedzés és a kardioedzés kombináció van. A második legjobb az erőedzés, nem is a kardió, és csak a 6.-7. helyen vannak a mindfulness technikák, amire azt gondolnák, hogy azért nagyon jók, mert hogy csökkentik a stresszt, de valójában meg kell emelni a súlyt, meg kell feszülni az izomnak, föl kell emelni a pulzusnak ahhoz, hogy olyan jelző molekulák termelődjenek, ezeket hívjuk az izmok szintjén miokineknek, amik hatásra minden más szerv is elkezd ilyen jelző molekulákat termelni, exerkinek gyűjtőnéven, például a csontszövet, a zsírszövet, az agyunk, a májunk, tehát hogy mérsékelt intenzitású mozgásokkal ezt a fajta hormonális változást, ezt a fajta jelző molekula kibocsátást, ezt nem tudjuk elérni. Tehát nagyon-nagyon fontos, hogy elkezdjük mozgatni a testünket, érezzük, hogy élünk, kapkodjuk a levegőt, mert ez olyan hatással lesz ránk, ami nem csak az egészségünket javítja izomoldalról, hanem globálisan az egész testünkre hat, és akkor még nem beszéltünk például arról, hogy ha erősebbek vagyunk, akkor a tesztoszteron szintünk is emelkedik természetes módon az erőedzés hatására, ami a nőknek is nagyon fontos, növeli az önbizalmat. Tehát én egyből azt fogom érezni, hogy én meg tudok csinálni bármit. Tehát ez egy óriási dolog, így hatott már az edzés a mentális állapotra is. Úgyhogy visszatérve a kérdésre, 4 területen kell gondolkodnunk, és ott javítanunk, és mi a könyvben le is írjuk, hogy ott tudunk a leghatékonyabban beavatkozni, ahol a legnagyobb a probléma. Tehát ha valakinek mondjuk a párkapcsolatával gond van, akkor nyilván annak a rendezése a legfontosabb, mert ahol a legnagyobb baj van, azt tudjuk csökkenteni, akkor az lesz a legnagyobb pozitív hatása az életünkre. 50 körül azért a legtöbben úgy vagyunk vele, hogy oké, ezt mindig végighallgatjuk, hogy mi mindent kéne változtatni, és közben ez így ránk dől egyszerre, de hát nyilván nem tudunk gyökeresen mindent megváltoztatni az életmódunkon egyik napról a másikra. Tehát, hogy akkor van egy ilyen sorrend, tehát, hogy ott kell kezdeni, ahol a legnagyobb a gigszer. Így van, tehát, mert ott a legnagyobb tehát az van a legnagyobb káros hatásra a
egészségünkre, és ott tudjuk minél gyorsan legnagyobb pozitív hatást elérni. És mi ugye a könyvben arról is írunk, hogy szokás alapú longevity. Tehát mi nem arról írtunk, hogy könyvet, hogy milyen drága kezelések lesznek a jövőben, amiket majd érdemes lesz elvégezni, és akkor C-vitamin infúziótól kezdve a vérplazma csere, vérátömlesztés, és hasonlók, hanem mi arról írtuk, hogy a pénztárca vastagságától függetlenül hogyan tudunk tenni magunkért, szokás alapon, lépésről lépésre. Nagyon jó, amit mondasz. Egy átlag ember számára használható információkat tartalmaz a könyv. Így van. Tehát, hogy itt ez a legfontosabb, hogy akinek mondjuk egész nap ül munkahelyen, nem éri el a 3000 lépést, akkor próbálj meg elérni először a 4000-et, az 5000-et, és mondjuk a kutatások igazolják, hogy nincs ez a 10 000 lépéses bűvös határ, hanem 7000 lépésnél már elérjük azt a pozitív hatást, ami gyökeresen megváltoztatja az életünket egészség oldalról. Tehát, hogy ezeket kellene megtalálni, és akkor itt nem arról beszélünk, hogy holnaptól heti 3-szor akkor erőedzés, meg 3-szor kardioedzés, abból egy high intensity interval, és 2 zóna 2 edzés, amilyen hosszú, mérsékelt intenzitású edzés, hanem arról beszélünk, hogy hogyan tudunk olyan szokásokat beépíteni a mindennapjainkba, ami majd hosszú távon gyökeresen változtatni fog az egészségünkön. Például föl kell nekem vennem egy identitást. Ugye James Clear, a Atomic Szokások könyvből tudjuk, hogy identitás alapon kell nekünk. Én azt mondom egy dohányosként, hogy próbálok leszokni, akkor az még mindig ugyanaz az én dohányosként azonosítom magam. De ha azt mondom, mikor cigarettával kínálnak egy leszokó félbe lévő dohányos, hogy köszönöm szépen, nem kérek, mert én nem dohányzom, akkor én azt az identitást fölvettem, hogy én nem dohányzó ember vagyok, nekem fontos az egészségem. Mi ugyanezt mondjuk, egy egészséges identitású ember, ha a lift előtt áll, akkor azt mondja magában, hogy én egy egészségtudatos ember vagyok, 20 év múlva is fel akarok futni a lépcsőn, ezért sarkon fordulok, és lépcsőház felé elindulok, és fölmegyek a lépcsőn, az első 1-2 hétben, a második hét, harmadik, negyedik héttől már 2-esével szedem a lépcsőfokokat, mert már meg se kottyan 1-esével fölmenni. Tehát keresem azokat a kihívásokat a mindennapi életbe, ami nekem egészséges éveket fog adni. Most pont láttam egy videót BBC-n, talán egy 98 éves bácsival, aki napi 40 fekvő támaszt csinál, a kertjébe felöltözve a kamera előtt csinálja a fekvőtámaszokat. Ugye ez azt jelenti, hogy ha én csinálom, 50-es éves vagyok, és előtte nem csináltam, de én most holnaptól elkezdem ezt fölépíteni nőként az asztallapnak támaszkodva, de csinálok napi 10 fekvőtámaszt, akkor én 90 évesen is fogom tudni csinálni. Tehát nem az van, hogy betöltöttem a 80-at, és másnaptól már én leépültem, hanem akkor nem fog számítani, mert a testem ahhoz adaptálódik, hogy én használom. Ha nem használom, akkor ahhoz adaptálódik. Ha én mindig lépcső helyett lifttel megyek, akkor saját magamat billenthetem fenékbe 20 év múlva, amikor sóhajtok egy nagyot, hogy de jó lenne, hogyha föl tudnék menni a lépcsőn, de az elmúlt 20 évben nem ezt csináltam, hát ehhez adaptálódott a testem, ahhoz adaptálódott, hogy én, ha menni kell fél emeletet, akkor szívroham közeli állapotban vagyok, nem ez a cél. Szóval mindennapi apró döntések, saját magunkért, a 20-30-40 évvel későbbi önmagunkért hozott döntések visznek el minket oda, hogy egészségesek maradjunk 80-90 évesen, sőt 98 évesen 40 fekvőtámaszt csináljunk egy nap. Jó, tehát akkor azt mondod, hogy abban ne nyugodjunk bele, hogy mondjuk felkelek reggel, és az evolúció teljes skáláját előadom, amíg felbírok egyenesedni a konyha magasságában nagyjából, tehát 10-15 lépést megyek szinte 4 kézlábban, míg a kávéfőzőnél ki tudok egyenesedni. Tehát ez 45-50 évesen nem normális. Így van, tehát, hogy... De és lehet rajta változtatni. És lehet rajta változtatni, abszolút. Tehát mi a könyvbe ajánlunk egy 3x20 kihívást, ami azt jelenti, hogy minden reggel 20 fekvőtámasz, erőszintemnek megfelelően a konyhapulton, asztallapon, földön, ha megy, 10-10 kitörés hátra, edzi a combot, farizmot, és 20 darab guggolásból felugrás, ami megpörgeti a pulzus, és edzi a gyors izomrostokat. Ezeket nagyon gyorsan elveszítjük. Tehát aki az elmúlt x évében nem sprintelt, nem ugrott, nem emelt nehéz tárgyat, és már mondjuk elmúlt 40 éves, akkor gyors izomrostokat veszíti el a leggyorsabban. Tehát van 3 gyakorlatunk, amit kezdjünk 10-10-10 ismétléssel, és
reggel 2 percet veszel az életünkből. És amikor előadást tartunk, akkor ezt meg szoktam kérdezni, hogy ki az, akinek nincs 2 perce minden reggel. Nem akarjuk elvinni a konditerembe egyelőre, hanem kezdjük ott, hogy minden reggel ezt meg tudja csinálni. Tehát 2 percet kérünk mindenkitől azért, hogy ezt utána fönn tudja tartani nagyon sokáig, több 10 évig, sőt, jusson el 20 darabig. És ez egy olyan önbizalmat ad, amit más nem tud adni, mert közben termelődik tesztoszteron, mert közben érzem, hogy egészségesebb vagyok, és érdekes módon volt olyan nagyon híres kutatás a 2000-es évek elején, hogy azok, akik minden nap edzettek valamit, azok napközben már sokkal tudatosabban választottak élelmiszert, tudatosabbak voltak a táplálkozásba, és kevesebbet költöttek érdekes módon. Tehát én azt gondolom, hogy kevésbé voltak vagy érzelemvezérelt döntéseik, hanem sokkal jobban tudták például az érzelmeiket is szabályozni, és mondjuk nem költöttek olyanra, ami fölösleges, és a táplálkozásukban is sokkal tudatosabbak lettek. Hogyha én reggel ezzel kezdem, hogy tettem az egészségemért, ha csak 2 percet is, azzal én már fölvettem, én úgy gondolom, egy egészségtudatos identitás nekem fontos, illetve hogy azt tudatosította magam, hogy nekem fontos az egészség, mert nekem úgy kezdődik a napom, hogy mozogtam. És ez csak 2 perc. Tehát, hogy vicces közben, hogy ez már elég ahhoz, hogy én egészséges legyek. A mai világban úgy tűnik, hogy elég, mert hogy nem csináljuk, és tipikusan ez az a 1%-os változás, amit a James Clear is mond, hogy ezek azok az atomi szokások, amik hosszú távon összeadódnak. Én ezt minden nap csinálom 20-asával, az egy hónapban 600 ismétlés, és közben 2-3 percet vett igénybe a napomból. Tehát, hogy tényleg kérdés az, hogy hajlandók vagyunk ezt megtenni, vagy inkább visszafordítva, van-e olyan, aki ezt nem hajlandó megtenni az egészségért, mert akkor nem tudunk rajta segíteni. Tehát ha valakinek azt mondja, hogy hát sajnos nekem 3 percem sincs reggelente magamra, akkor azon ki tud segíteni. Tehát ő fogadhatja meg magának minden szilveszterkor, január 1-től olyan életmódot váltok, ha 3 perc nem megy naponta, és ez a 3 perc viszont sokkal messzebb fog Na, akkor még juttatni. egyszer mondjuk el, tehát, hogy naponta reggel felkelünk, éjgyomorra rögtön melyik gyakorlatokat végezzük el? 10 fekvőtámaszsal kezdjünk akkor, legyen 5 kitörés hátra, és 10 darab guggolásból felugrás, és jussunk el a 20-ig. Mert azért egy idő után azt látjuk majd, hogy azért ez könnyedén megy, és ezzel már egészen biztos, hogy egészséges éveket adtunk, mert ez a semmihez képest, ez fogja azt biztosítani, hogyha ezt elkezdem 50 évesen, hogy én 80 évesen is ezt meg fogom tudni csinálni. Mert nem azért veszítünk izmot, mert öregszünk, hanem azért öregszünk, mert izmot veszítünk. Ez egy fontos dolog szerintem. Tehát ezt jól mutatja a 98 éves úr, aki láthatóan ugyanannyit fekvőtámaszt csinál minden nap, mint előtte mondjuk 40 évvel. Mondjuk egy túlsúlyos térdízületi problémákkal küzdő ember, azért itt a guggolás, felugrás, tehát hogy azért ez nem mindenkinek megy, tegyük hozzá. Persze, tehát hogyha van ilyen tér probléma, akkor mehet egy falnak támaszkodva, egy air squatnak vagy wall squatnak is hívják lényegében, mint ha egy árnyékszéken ülnék, 90 fokos tércsípő hajlításba, egyszerűen tartom magam, statikus tartásról beszélünk, fél percig, 1 percig, eddig tudom, ez nem szokta terhelni a térdet, tehát például egy ilyen alternatíva nagyon-nagyon jó lehet azoknak, akik térdfájósak, és nagyon sokszor különben ezt a térdfájást is, hogyha jól csináljuk a gyakorlatot, akkor ki lehet küszöbölni, tehát hogy ha van olyan valaki, aki nézi az adást, és esetleg magától nem mer elkezdeni edzeni, vagy úgy azonosítja, hogy egyszerűen nem tud ilyen gyakorlatokat csinálni, fáj a térdem, akkor azért én azt mondom, hogy érdemes egy edzőt keresni, és megnézni, hogy tényleg valóban ez egy olyan meglévő térdfájdalom, ami nem teszi lehetővé, hogy guggolást, kitörést végezzen, vagy azért van, mert mondjuk azt a gyakorlatot rossz terheléssel végzi. Szóval mindig abba az irányba megyünk, hogy a mozgás, azt tart minket életben, és hogyha kell, akkor adunk alternatívát is. Egyes gyakorlatokra volt olyan vendégünk a Dunakeszi edzőtermünkben, aki térprotézis műtétre várt, 50 körüli hölgy, és a csoportos edzésbe beintegráltuk, és tényleg olyan állapotban volt a térde, hogy 1-2 centit előre mozgott, és recsegett, ropogott, bedagadva. Akkor kapott egy másik gyakorlatot, ő a merevlábas felhúzást csinált, ami
inkább a csípő izmokat erősíti, kevés nem terheli a térdízületet, viszont azért alsó végtagi izmokat erősíti, de inkább a hátsó izomláncot, nem a combot, mondjuk, ami a googolásban jobban részt vesz. Szóval egy ilyen komoly problémával küzdő hölgynek is tudtunk segíteni, és mindezt csoportos edzésre megtettük. Ez sem zárja ki adott esetben, hogy valaki mozogjon. Így van. Vagy van már valami, ami gondot okoz. Tehát vannak alternatív megoldások. Így van. Na most, ha valaki úgy gondolja, hogy na jó, akkor meggyőztük, ő szeretne elmenni edzőterembe, mondjuk 50 pluszos hölgy, nyilván ez egy lelki kérdés is, hogy elmegyek, fiatalok vannak, cikinek érzem, tehát van külön olyan részleg, olyan óra, ahol az én fajták mennek, akik adott esetben, most elmesélem, jártam úgy, hogy elmentem egy ilyen csoportos órára, és hát természetesen már mindenki visszafele jött, amire én elkaptam a gyakorlatot, hogy mit kéne csinálni, tehát nagyon hülyén éreztem magam. Tehát erre például, erre a lelki félszre, erre mit tudtok mondani? Nyilván van egy szubkultúra a legtöbb fitnesstrendben, ami azt jelenti, hogy mondjuk izmos lányok, fiúk vannak lenni, és akkor ők gyúrják a vasakat, és ahhoz képest pedig én lemegyek, mondjuk egy 50 körüli hölgyként, és nem érezhetem jól magam. Meg kell találni, én azt gondolom, azt a termet, ahol erre van lehetőség. Mi a saját terünket longevity edzőteremként azonosítjuk, és van olyan 73 éves vendégünk, most lehet, hogy 74 a Zsuzsa, aki 69 éves korában jött le, és állt be a fiatalok közé, most 30-40-esekről beszélünk edzeni. Tehát nyilván ott én azt gondolom, hogy a teremnek kell befogadónak lenni és bátorítani azokat, akik hasonló helyzetben vannak. Nem nagyon sokan vannak így, hogy azért jönnek, mi ezt mondjuk is, hogy nem a no pain, no gain elvet követjük, hanem már 10 év azt mondjuk, hogy train smart, live better, tehát hogy nem arról szól egy edzés, hogy a 0. percről a 60-ig gondolkodok, és utána majd 3 napig izomlázom. Tehát nem arról szól, hogy minden edzésen bele kell halni, hanem mi hosszú távon az a célunk, hogy megtanítsuk hatékonyan és biztonságosan edzeni az embereket, és az edzés legyen fenntartható. Mai fitness gondolkodás az arról szól, meg őszintén a legtöbb résztvevő is, most visszadobom neked a labdát, azt várja, hogy minden edzéssel bele kell pusztulni, akkor nem ért semmit az edzés, de nem erről szól valójában, nem azt mondom, hogy nálunk nincs izomláz az edzések után, de hogy valójában egy fenntartható edzéseket kell tartani, odafigyelve a vendégre, hogy jól hajtsa végre a gyakorlatokat minőségbe, és utána legyen elég önbizalom, hogy azt majd szépen az edző vezetésével elkezdi aztán a súlyt emelni, de van nálunk 78 éves hölgy, aki azt mondja, hogy csodabogárnak nézik a barátnői, ő meg őket, mert ők marékszámra szedik a gyógyszert, Zsuzsa bevallása szerint ő meg nem szed gyógyszert. És amellett, hogy heti 2-szer most jár hozzánk erőedzésre, ő a gyalogló padján otthon 1 órát gyalogol. Mellette 2-szer jogázik, egy héten bridgezni jár, és még otthon tornászik. Tehát, hogy ő csodabogárnak számít az átlag populációnak, igen, de az ő gondolkodásában meg azt mondja, hogy hát ti normálisak vagytok, nem veszitek észre, hogy nem tudtok fölállni a székből, hogy marékszámra szeritek a gyógyszert, és ez természetes? Tehát, hogy igen, ez most úgy látszik, hogy ez természetes, mi is ezen próbálunk változtatni, és egyelőre még vannak ilyen fehér hollók, mint a Zsuzsa is, aki ott van és csinálja, egész véletlenül a másik vendégünk is, Zsuzsa, aki 69 évesen jött le, és 4 éve velünk van, és a fiatalokkal edz, szóval kell egy olyan közösség szerintem, ahol nyitottan állnak az ilyen emberek elé. Én azt gondolom különben, hogy a legtöbb fitnessre ilyen szempontból ünnepli azt, hogy lejön egy idősebb is, aki mozogni akar és változtatni. Tehát, hogy ne szégyelje magát senki, aki így van, hogy életmódot akar váltani. Sem, ha mostanig nem mozgott, nem tudja, hogy mit kell csinálni, nem tudja, hogy kell csinálni, hanem nyugodtan menjen le, mert segítséget fog kapni. Én azt gondolom, hogy a legtöbb edzőteremben már most a mi termünk, én azt inkább egy edző, vagy nem fitnessterem, hanem inkább edzőteremként azonosítom, és klubszerű a működés, tehát nálunk nincsen olyan, hogy valaki bejön és magától edz, hanem vagy személyedzés, vagy csoportos edzés kereteiben kap erőnléti edzést, tehát mi erőnléti edzők vagyunk, mi az élsportból jövünk, az élsportolónál is az a cél, hogy minél kevésbé legyen sérülékeny, és minél hosszabb ideig tartson a sikeres karrierje,
ugyanez a cél egy átlagemben is ne sérüljön meg, és ha lehet, akkor évtizedekig hozzánk járjon edzeni, mert akkor mindenki boldog. Szóval egy átlagteremben esetleg van teremedző, akitől segítséget tud kérni, csoportos órán nyilván alapvetően remélhetőleg figyelnek rá, de nem biztos, hogy mondjuk egy csoportos aerobikóra való egy 50 pluszosnak, hanem sokkal inkább egy olyan struktúrált, inkább erőedzés, ami tényleg hat a csonttömegre, az izomtömegre, és szakszerűen megtanul edzeni. Hogy ugye jóga, pilates, aerobik, erőnléti edzés, tehát mire van szükségünk nagyjából így 50 körül, 50 fölött? Tehát fizikailag mi a leghatásosabb? Hogy mi a leghatásosabb, azt tudom mondani, hogy kinek mit kellene csinálni, nyilván azt, amit szeret, és ott tartja, és boldogan megy, mert ha nem szereti, akkor nyilván kényszerből sokáig nem tudunk valamit csinálni. Tehát ilyen szempontból nagyon jók lehetnek a most divatos pilates edzések is, jóga órák és hasonló ilyen mindfulness hölgyek körében divatos edzések, de azt gondolom, hogy az erőedzés azt nem lehet megúszni. Tehát egyszerűen a tudományos kutatások ezt mutatják, hogy a nőknek, a külföldi szakértők erről beszélnek, hogy 40 fölött kötelező lenne erőedzést végezni. Ugye azt tudjuk, hogy 30 éves kortól elindul egy szarkopéniának nevezett élettani folyamat, ami azt jelenti, hogy 10 évente 3-8% izomtömeget veszítünk, ha csak nem teszünk ellene. 60 éves kortól ez felgyorsul ez a folyamat, tehát ha valaki nem végez erőedzést nőként, akkor eljuthat oda a 60-as évei elejére, hogy az izomtömegének a 20-25%-át elveszítette. Ez akkor lesz még érdekesebb idézőjelben mondva, hogy 70 éves kor fölött, ha valaki 10 nap ágynyugalomba kerül betegség miatt, 10 nap alatt veszít a maradék izomtömegből 10%-ot. Tehát amit 40 éves kor előtt egy évtized alatt veszített el, azt 70 év fölött 10 nap ágynyugalomba 10%, tehát annál többet veszít. És onnantól kerülünk aztán egy lejtőre. Egy szomnyaktörés után még lehet, hogy föl tud állni egy idős ember, de már az aktivitása folyamatosan csökken, és lényegében az életminősége is drasztikusan tud zuhanni. Az a nőknél ez kulcskérdés. Ugye menopauza után 5-6 éven belül 15-20%-ot csökken a csonttömeg. Na most, ami jó az izomnak, az jó a csontnak is. Tehát, hogy az erőedzés innentől válik kötelezővé, vagy lenne kötelező minden hölgynek mondjuk 40-45 év fölött, és az érdekes még az különben, hogy ugye általában az inzulinrezisztenciát, a 2-es cukorbetegséget a túlsúlyhoz kötjük. Viszont az izom ebben kulcs szerepet játszik, hogy az izom tudja elégetni, izom égeti a legtöbb szénhidrátot, persze az agyunk is ilyen szempontból elképesztően aktív és energiaigényes szerv, de az izom tárolja is, és égeti is el a cukrot, és nőkre jellemző, hogy van ilyen vendégünk is, aki ilyen 45-50 között van, és az endokrinológusa küldte el hozzánk, mert vékony nőként már az inzulinrezisztencia előszobájában volt, tehát egy vékony nő lehet inzulinrezisztens azért, mert izomtömeget veszít, nem tettelen, én összességében a tükörben nézek, elégedett vagyok magammal, nem vagyok túlsúlyos, vékony vagyok, de már, hogyha megmérjük a testösszetételt, már lehet, hogy túlsúlyt mutat, mert 25% fölött van a zsír, és nagyon kevés az izom. És az a kevés izom okozhat inzulinrezisztenciát. Tehát, hogy elképesztően fontos, hogy nőként, ha valaki vékony, akkor kezdjen el súlyzós edzést végezni, és pont azzal az okos mérleggel, amivel mi mérünk, nagyon sokszor így pont ebbe a korosztályba mutatja meg, hogy a metabolikus életkor 6-7 évvel előbbre van egy viszonylag vékony nőnél, mint a kronológiai életkor, és akkor kiderül, hogy nem is nagyon mozog, súlyzót még életében nem fogott, és valójában azzal van a baj, hogy az izom-zsír arány az nem optimális. Mikor, tehát nők, most vegyük a nőket, tehát nőknél mikor ideális elkezdeni, és van-e olyan, hogy már túl késő? Az ideális, ha még nem kezdtem el, akkor holnap. Tehát, Most ma. Tehát nincs ilyen, hogy túl késő. Ezt mondanám, hogy 40 fölött érdemes lenne erre odafigyelni, hogy ha addig nem végeztem súlyzós edzést, akkor el kellene kezdeni ellenállásos edzést nevezzük így végezni, mert ez lehet akár egy TRX, lehetnek gumikötelek is. A lényeg, hogy a saját test egy picit nem árt meghaladni, főleg az alsó testgyakorlatoknál, mert egy felső testgyakorlatnál megkönnyíteni kell általában, tehát húzóckodás túl nehéz lesz.
egy fekvőtámasz földön kivitelezhetetlen, azt alapon már megoldható, tehát hogy el kell kezdeni ellenállásos edzést végezni, és hogy sosem késő, azt nagyon jól mutatja, írunk olyan kutatásról a könyvben, ahol 90 pluszos idősekkel, ez nem volt egy nagy merítés, 9 fővel csinálták a kutatást, de 8 hét erőedzés hatására radikálisan nőtt az izomerejük, a járási stabilitásuk, a járási sebességük javult, a székből felállás, ugye van erre teszt, fél perc alatt hányszor tud fölállni, leülni, tehát minden olyan, ami életmódhoz köthető képesség, az jelentősen javult 90 éves kor fölött. Úgyhogy nincs sose késő elkezdeni. 80-90 évesen nem edzőterembe kell menni, hanem amit bír, azt meg kell tenni, gondolom. Akik ebbe a kutatásban részt vettek, ők edzőterembe edzettek, nyilván, vagy inkább azt mondom, hogy edzőtermi körülmények között, és úgynevezett ilyen lapsúlyos gépeken. Ugye ez inkább az a fajta nem annyira funkcionális megközelítés, hogy izoláltan esetleg egy ízületes mozgás végzek, lásd mondjuk ülök egy térnyújtó gépen, ahol csak annyi a dolgom, hogy beakasztom a lábamat a párába, és kinyújtom a térdem, és lényegében a combizmaimat fogom azzal erősíteni. Tehát csak azt akarom ezzel mondani, hogy még nem is összetett mozgásokat végeztek. Tehát nem azt csinálták, mondjuk súlyjal maguk előtt tartva googolnak, vagy fölemelnek egy nehezebb tárgyat a földről, hanem egyszerűen gépeken végeztek izoláltabb gyakorlatokat, és már ez is annyit javított az életminőségen, hogy óriási volt a különbség a kezdéshez képest. Tehát ilyen 140-valahány százalékot javult az izomerejük. Tehát, hogy 8 hét alatt nem voltak agyonedzve, tehát heti 2-3 edzésről beszélünk. Szóval... Nyilván koruknak megfelelően, ahogy mondod. Egyébként, hogyha most néz minket egy néző, és holnap elkezdene súlyzózni egy kicsit, akkor mit javasolsz? Tehát hány kilós súlyzóval kezdjen, vagy egyáltalán milyen gyakorlatokkal, most oké, a fekvőtámaszt megbeszéltük, de hogy mi az, amit érdemes elkezdeni, akár otthon még, mielőtt edzőterembe megyünk? A legfontosabb nyilván, ha valaki nem gyakorlott, a helyes végrehajtás. És akkor mi azt szoktuk mondani, hogy ugye nyilván, amikor elkezdünk egy edzésprogramot, akkor inkább az intenzitás alacsonyabb, és nagyobb az ismétlés szám, tehát mondjuk ilyen 10-12 ismétlést, vagy akár többet is végzek egy gyakorlatból. Tehát mondjuk egy fekvőtámaszt egy hölgynek, akkor a konyhapulton olyan intenzitással kellene csinálni, hogy mondjuk először csinál 10 ismétlést, de azt érezze, hogy még tudnék 2-3-at, akkor az nem erőltettem túl magam, de nem is volt túl könnyű. Hogyha úgy érzem, hogy még 5-öt tudnék, akkor inkább csináljon 12-t, és akkor 2-3 ismétlés marad benne. Tehát, hogy az intenzitás mindig ehhez érdemes viszonyítani, hogy hányat tudok szabályosan elvégezni, és az legyen, ha kezdő vagyok mondjuk 12 ismétlés, az azt jelenti, hogy az intenzitás, tehát a megmozgatott súly az könnyű. Viszont az ismétlés szám nagyobb, az izmoknak több idejük van alkalmazkodni ehhez az edzéshez, a szalagoknak több idejük van alkalmazkodni, az erőkifejtés, az izületek nem kapnak akkora terhelés. Tehát lőjünk be mondjuk kezdésként egy 15 ismétléses intenzitás, és abból csinálok 12-t. Ugye először ki kell próbálni egy gyakorlatot, hogy ezt föl tudjam mérni, hogyha még ilyet nem csináltam. És honnan tudom, hogy jól csinálom? Tehát, hogy helyesen azt az izmot terhelem, amit kell, mit kell érezzek? Hát ehhez kell az edző. Tehát, hogy ezt nyilván, hogyha valaki nem mozgott, akkor én mindenképpen azt mondom, nem edzett korábban, és ebben nincsen rutinja, akkor azért azt YouTube-ról nehéz, mert még a helyes végrehajtást megmutatják, de hogy én jól csináltam-e vagy sem, azt nyilván kellene egy edző, aki kontrollál, és akkor utána hibát javít. Szóval el lehet kezdeni ezzel a 3x10 challenge-el, amiről beszéltünk otthon, mert azért itt nehéz hibázni, persze a fekvőtámasznál is feszítsük a hasunkat, szorítsuk össze a farizmokat, feszítsük a combunkat, tehát lényegében egy ilyen plank pozíciót kell megtartani, de azt is tudom rosszul csinálni, tehát hogyha nincs ott az edző, akkor lehet, hogy lóg a derekam, kitolom a fenekem, és akkor pont az ágyéki porcolónkat terhelem, amit azt akarom közben elérni, hogyha azokat az izmokat jól használom, akkor azokat a porcolónkat ne terheljem. Szóval nyilván a végrehajtásnak a minőség az kritikus, de egy fekvőtámasztán mondjuk ezt el lehet mondani. De nőknél például tipikus probléma, hogy nehéz a fekvőtámasz, és azzal kezdik, hogy összezárják a lapockájukat, és beesik a fejük a válluk elé,
és onnantól kezdve terhelem a nyakcsigójákat. Tehát úgy kellene kezdeni, hogy a könyökömet hajlítom először, nem alapockákat zárom, mert onnantól már teljesen ki van szolgáltatva a nyakam, a terhelésnek nincs kontroll, és ez egy nagyon-nagyon tipikus probléma. Ez válogatott női sportolóknál volt, hogy ezt javítanom kellett, aki top formában lévő, mondjuk 20 éves vízilabdázó, aki nem egy átlag nő erejével rendelkezik, de nem tudta a földön megcsinálni jól a fekvő támaszt. Tehát, hogy el tudom mondani, hogy hogyan kellene jól csinálni, de azért csak ott kellene, és még fiatal, jó erőben lévő hölgyeket is esetleg meg kell emelni a kezüket a fekvő támaszhoz, mert nem tudja úgy elkezdeni, hogy szabályosan először a könyökömet hajlítom, hogy ne azzal kezdjem, hogy beejtem a fejem, és már szabadon hagytam a nyakamat, kiszolgáltatva a nyaka, és azt a részt terelem, amit nem kellene. Tehát, hogy még a legegyszerűbb gyakorlatok is, ha nincs rutinunk, akkor azok veszélyesek lehetnek. Na mostanig beszéltünk a nőkről, nyilván még fogunk is, de hogy elég sok a férfi nézőnk, hogy önálluk 40-45 éves kor körül ugyanígy elindul ez az izomleépülés, hogyha nem sportolnak? Vagy mi a helyzet a férfiakkal ebben az időszakban? Szarkopénia, mint életjelenség, az ugyanúgy a férfiakra is igaz. 30-as évektől 3-8% izomtömeget veszítenek, és ha csak nem tesznek ellene, úgyhogy ugyanúgy nekik is tenni kell azért, hogy az izomtömeget megőrizzék. Tehát ez nagyon-nagyon fontos, és láthatóan most ezt a példát tudom tényleg mondani, aki tipikusan ebbe a korosztályba esett férfi, és 9 hónap alatt mondhatjuk azt, hogy kronológiailag idősödött, biológiailag meg fiatalodott, hozzátéve azt, hogy most mi mértünk valamit, de közben az endokrinológusánál pedig az inzulin rezisztencia állapotából jelentősen javult a vérnyomása. Most pont kaptam az üzenetet tőle, 2 hete volt utoljára vizsgálaton, és 15-20 éve nem volt ilyen alacsony. Tehát, hogy közben a labormarkerek minden igazolja vissza, és most még csak edzésről beszélünk, mert sajnos az étkezésre nem tudott úgy beavatkozni, ami még optimalizálna ezeket az eredményeket, de jól mutatja már ez is azt különben, hogy nőkről beszélünk, férfiakról, teljesen mindegy, ha fogyni akarunk, akkor a mérleget el kell felejteni. És hogy a könyvbe is írjuk, ez 2025. júliusi ajánlása az Amerikai Diabétesz Társaságnak, hogy testösszetételt kell nézni, izomzsírarányt, a mérleg nem számít, mert ha mérlegen nézem a fogyást, és közben izmot veszítek, ami longevity szempontból a legfontosabb szervünk, szövetünk, akkor egy negatív folyamat is elindul hosszú távon, mindamellett, hogyha én fogyok már, lásd a GLP, egy agonista gyógyszerek hatását, labormarkerek javulni fognak. De hát miért labónak a labormarkerek? Mérleg az, ami motivál, nem? Tehát, hogy látom, hogy fogytam, milyen jól lement 2 kiló. Így csak van, nem mindegy, de nem mi mindegy, volt. hogy miből. És nem, tehát hogyha az gyors az a fogyás, akkor jó eséllyel izomból is történik. És a másik pedig, ami nagyon fontos esetleg, és akkor ott már mérhetjük a különbséget, a haskörméretet kellene nézni. Tehát a haskörméret fele nem, illetve a haskörméret nem haladhatja meg a magasságunk felét, és ez egy sokkal jobb Most mutató. mindenki számol szerintem. Számoljon és mérjen akkor utána otthon, Tehát, hogyha a megnézte az adást. haskörméret több, mint a magasságunk fele, akkor nem oké a történet. Akkor nem oké a történet. A BMI lehet még jó. Ezt egy kutatásba az angol diabétesz, illetve az angol dietetikus társaság elnöke végezte, több ezer fős mintán, vagy volt elnöke, és azt találták, hogy azoknál, akiknél a BMI még jó értéket mutatott, tehát normál érték volt, viszont a magasságuk felénél nagyobb volt a haskörméretük, már a labormarkerekbe mutatták a krónikus betegségeknek a rizikóját. Egy emelkedett éhomi vércukorszintet, egy magasabb triglicerid szintet, miután a BMI nem mutatja meg, hogy hol van az elhízás. Tehát, hogy egy átlag embernél általában jó, de valójában meg nem tudjuk meg belőle, hogy hol van a probléma. Tehát a BMI azt gondolom, hogy már nem is sok helyen már nem is veszik releváns adatként, hanem tényleg a haskörméret számít. Tehát, hogy ha hasi zsír, ugye az a krónikus gyulladásnak a meleg ágya, ez a inflammagingnek nevezett folyamat, egy lassú, szisztematikus gyulladás, ami aztán utána elvezet minket a magas vérnyomáshoz, az inzulinrezisztenciához, 2-es cukorbetegséghez, kardiovaszkuláris halálozás kockázatot emeli, plaklerakódásoknak az eredményeként, szív- és érrendszeri kockázat nő,
Úgyhogy tehát hogyha visszamegyünk a beszélgetés elejére, hogy hol kell beavatkozni, akkor például ez egy nagyon-nagyon fontos beavatkozási pont. Ez lenne az első, én azt mondanám, hogy mérjük meg, és a haskörméretet csökkentsük, mert azzal már az életkilátásainkat jelentősen javítottuk, és az nagyon gyorsan ez a krónikus vagy ez az elhízás, ami ebbe az inflammagingbe mutatkozik meg, mint szisztematikus gyulladás, ha ezt tudjuk csökkenteni, akkor minden olyan krónikus betegségnek a rizikóját csökkentjük, ami ehhez kapcsolódik. Mi nők, ugye így 50 körül azért ez a centrális hízás jellemző a változó korban, hogy hasra rakódik, akkor ezek szerint ez egy nagyon komoly probléma lehet? Tehát ugye ezt ráfogjuk az ösztrogénre, meg azt mondjuk, hogy hát most ezzel nem lehet mit csinálni, ez jön a változó korral, de hogy ezen lehet változtatni ezek szerint, és oda is kellene figyelni erre. Hát így van, tehát, hogy nyilván nőként ez egy olyan probléma, amit gondolom, hogy ti meg is éritek, hogy hát hiába kevesebbet teszek, többet mozgok, és mégis nem akar lemenni az, ami máskor könnyebben lement. Ennek nyilván a mértéke a kérdés, hogy ha azt érzel egy vékonyabb hölgy, hogy most esztétikailag én nem vagyok magammal megelégedve, azért ez még nem jelenti azt, hogy már 50% fölött van mondjuk, a magasság 50%-a fölött a haskörméret. Ez én azt gondolom, hogy persze ez inkább önbecsülés szempontból probléma, hogy ami eddig ment, eddig bevált módszerek, az most nem akar működni, de a kutatások azt mutatják, hogy az erőedzés ebbe is tud különben segíteni, tehát hogy ebbe az irányba mutatnak összefoglaló tanulmányok, mielőtt jöttem, ezeket még megnéztem, hogy igazából itt a kalóriacsökkentés is sokszor már nem használ pont az ösztrogén szintjének a csökkenése miatt, tehát egy picit én azt gondolom, hogy magatokkal szembe engedékenyebbnek kell lenni, hogyha egy picit nem is annyira vékony az a has vagy a derék, mint amennyire szeretnénk, de az erőedzés ebbe is fog tudni segíteni. Van az a mennyiségű kalória, ami alá már nem lehet menni, illetve a kockás hasnak azért ára van a nőknél, tehát hogy az sose lehet cél, hogy annyira alacsony legyen a testzsír százalékunk, hogy az izmokat lássuk, mert az egy nőnél már komoly hormonális problémákat jelenthet, és 50 fölött igen, egy vékony nőnél ez lehet ilyen szempontból egy rossz érzés, hogy nem tudom azt ott eltüntetni, de hogyha egy picivel több is ott a hasi zsír, mint amit megszoktam 5 évvel előtte, én azt gondolom, hogy nem ez szabad igazítani azt, hogy jó kedvem legyen, hanem nem is azt mondja, el kell fogadni, hanem az erőedzés ebbe is tud segíteni egyszerűen azáltal, hogyha izomtömeget növelek, akkor a nyugalmi alapanyag cserémet tudom magasabb szintre emelni, illetve pont itt a menopauzához köthető éjszakai hőhullámok, amik rontják az alvásnak a minőségét. Ugye a memóriához is köthető az ösztrogénnak a csökkenése, tehát több probléma jelentkezik egyszerre, viszont az erőedzésnek a hatása az, hogy jobb lesz a mély alvásom a hőhullámok ellenére, akár, és ezen is tudok így javítani. Nagyon érdekes, de a kognitív hanyatlásra az erőedzés a legjobb megoldás különben. Csináltak olyan angol kutatást, ahol egypetéjű ikreket néztek, nőket 50-es éveikben, amelyik ikerpár azon tagjának, akinek jobb volt a lábereje, annak jobbak voltak a kognitív funkció. Megnézték 10 év múlva, és még mindig jobbak voltak a kognitív funkciói. Nem nézték, hogy milyen edzést végez, egyszerűen csak azt nézték, hogy lába erősebb, tehát valamiért aktívabb, valamit valószínű, hogy edz. És ugye az agyunk az elkezd zsugorodni, ez egy normális folyamat, annak a mértéke a kérdés, hogy milyen ütemben, a kor előre haladtával, és ezeknél a ikerpár azon tagján, aki erősebb láberővel, nagyobb láberővel rendelkezett, kevésbé jelent meg ez a zsugorodás, és jobbak voltak a kognitív funkciói 10 év múlva is, és ezt jó tudni, hogy az erőedzés az olyan hormonszerű molekulákat termel, mint az agyi növekedési faktor, a BDNF, ami a neuroplaszticitást javítja az agyba, tehát az idegsejtek közötti jelátvitelt, kapcsolatot, illetve a hippokampuszba az agynak a tanulásért és a memóriáért felelős területe, ami a demenciával ugye még gyorsabban zsugorodik és romlik, na ott új idegsejtek termelődését fejti ki, illetve arra hat az erőedzés. Tehát kutatók írják le, mi a könyvben csak kutatásokra hivatkozunk, de érthetően, hogy
a laikusok számára is érthető legyen, úgy írtuk a könyvet, tudományos igényességgel, de érthetően ez nagyon fontos volt, és több kutatás is bizonyítja ezt, hogy az erőedzés az pozitív hatással van a demenciára, illetve annak az elkerülésére. Mozgás mindenféle szempontból, de hogyha ennyire jó és ilyen gyorsan érzem a jó hatást, miért nem csináljuk? Hát ez jó kérdés. Én azt gondolom, hogy ha nincs ebben rutinunk, eddig nem csináltuk, nem éreztük meg ennek a pozitív hatást, de minden kezdet nehéz, egyszerűen el kell kezdeni csinálni, és akkor ha érezzük a változást, hogy fittebb vagyok, egészségesebb vagyok, hogyha csinálok egy labort, mondjuk mielőtt elkezdtem, és utána látom azt, hogy a labormarkerekben, hogy mennyit fejlődtem, mi minden javult, akkor az egy nagyon-nagyon pozitív visszacsatolás lehet. Tehát tényleg elkezdeni nehéz. Van olyan hölgy vendégünk, aki GLP egy agonista gyógyszerrel fogyott 40 kilót, majd 30 visszajött, és itt még azt kell tudni ezeknél a gyógyszereknél, hogy ugye az volt, hogy fú, ezek micsoda jó longevity gyógyszerek, mert a labormarkerek javulnak. Hát persze egy komoly túlsúlynál, hogyha fogyok a zsigeri zsírból is, már pedig nyilván abból is fog fogyni, ugye illetve csökkenti az étvágyat, emiatt kevesebbet fogok enni, fogyni fogok, és annak az lesz az eredménye, hogy az éhomi vércukor javul a triglicerid szint, LDL-HDL arány javul, tehát valójában labormarkerekben egy csomó pozitív változás be fog következni, de ha utána leállnak, akkor vissza fognak hízni. És ugye azt is mutatják a kutatások, hogy nagyjából 20%-a az elvesztett testsúlynak csont és izomtömeg is. És ezek viszont a túlélés szempontjából rendkívül fontos szervekről, szövetekről beszélünk, és amit még nem mondtam, itt az amerikai diabétesz társaság ajánlása, tehát a haskörméretet nézzük, izomzsírarányt, és heti 2 erőedzést kellene végezni, mert kalória deficitben is a fehérje szintézis meg fog valósulni az izmokban az erőedzés hatására. Tehát ez egy évvel ezelőtti ajánlás, amiről szintén a könyvben írunk, tehát, hogy nem a mérleget nézzük, az izomvesztés azt el kell kerülni, ehhez súlyzót kell fogni, és lehet fogyókúrázni, hogyha indokolt, tehát hogyha a haskörméretem nem 5%-kal, hanem 15-20%-kal haladja meg a magasságon felét, akkor ott be kell avatkozni, és ott nyilván a diétával tudok leggyorsabban eredményt elérni, de próbáljunk olyan diétát választani, ami fenntartható. Tehát például a sok zöldség, gyümölcs, az kalória oldalról kevés, tápanyag oldalról sok, tehát kerülni az ultrafeldolgozott élelmiszereket, vagy minimalizálni, vizet inni, tehát megnézni azokat a apróságnak tűnő, de mégis kalóriadús dolgokat, chipseket, egyéb nassolnivalókat, amiket úgy az asztalán söprünk, hogy ezzel nem foglalkozunk, de az a napi plusz 1-200 kalória, amit ezzel beviszünk, az évek alatt megjelenik 10 kiló túlsúlyba, tehát hogy úgy kellene próbálni kalóriadeficit irányba mozdulni, hogy közben a táplálkozásomat kalória szegényé, viszont tápanyag gazdagát tesz, mert a zöldséggyümölcsök például tökéletesen alkalmasak, és kivenni azokat a fölösleges, ultrafeldolgozott nassolnivalókat, egyéb dolgokat, amivel tudjuk a kalóriabevitelt csökkenteni, de a cél az lenne, hogy egy fenntartható táplálkozási rutint vegyünk föl, és mellette pedig legalább 2-szer hetente erőedzést kell végezni, hogy izomtömeget ne veszítsünk. Az igaz vagy hamis tévhit vagy igaz állítás, hogy nem lehet egyszerre edzeni is, vagy azt is elkezdeni, illetve fogyókúrázni is, mert nem lesz erőm arra, hogy edzek? Hát itt a beavatkozásnak a mértéke a kérdés, hogy mennyire radikális az a fogyókúra. Tehát, hogy tényleg azt mondom, hogy nem lehet mondjuk a napi nyugalmi alapanyag cserénk alávinni, nem érdemes, mert nem fogjuk tudni fenntartani, és nagyon hasznos szövetet fogunk veszíteni. Tehát egy észszerű racionalizálása az étrendünknek, mi a könyvben is szokás alapon vesztjük az étrendet, hogy hogyan tudok olyan szokásokat fölvenni, amivel racionalizálni tudom, és fenntartható módon. Tehát a diétákról kb. 1,5 oldalak, a népszerű diétákról írunk, és nagyjából ugye mindegyikkel el tudok jutni A-ból B-be, de mindegyikről bebizonyosodott, hogy nem fenntartható, és valamilyen hiányállapotot előidéz. Ha a szénhidrátot csökkentem, nőknél hormonális problémák lehetnek, a ketogén diét, ami túlzott zsírbevitelt jelent, az erekfalát, az endotél funkció, tehát a belső rétegét teszi merevvé, tehát ezzel nő a kardiovaszkuláris halálozás kockázata,
ott is ugye szénhidrátot nem vittem beleget, tehát hogy mindegyikre vannak sikeres alkalmazók, akik utána erről büszkén posztolnak, és akkor mást is lelkessé tesznek, de valójában nem fenntartható egyik sem. A mediterrán diéta egy üde kivétel ezek közül, de az egy életforma. Tehát abban a régióban, Olaszországban, Görögországban, Spanyolországban azért úgy élnek az emberek, hogy sok tengeri hétköznap. Ez a hétköznap, igen. Tehát, hogy ez egy fenntartható diéta, és ráadásul nem is csak diéta, hanem életmód, mert ott benne van az, hogy a család együtt étkezik, jó a hangulat, benne van, hogy sokat vagyok napfényben, tehát, hogy ezek mind hozzá tartoznak ehhez. Na most egy pár ilyen változókor mítosz, igaz vagy hamis alapon, hogy a séta mindenre elég. A séta egy jó kiinduló pont, és próbáljuk meg, tehát legyen az mondjuk egy minimum, hogy a napi 7000 lépést elérek, és például itt van a Zsuzsa, 78 éves vendégem, aki télen vett magának egy sétálópadot, hogy napi 1 óra sétálja, meg legyen attól függetlenül, hogy rossz idő van kinn, és nem menne ki. És 78 évesen annyira elfoglalt, hogy ha 11 órakor ér haza, akkor is megcsinálja az 1 óra sétát. Tehát, hogy ezt lehet így is fölfogni a dolgot. Séta vagy gyaloglás? És hát ugye most, ha gyaloglás az az intenzívebb mozgás, a kérdésedben talán erre következtetek, akkor nyilván ez fontos lenne például, tehát hogy itt is lehet különbséget tenni mennyiség és minőség között, hogyha én sétálok, akkor lehet, hogy a lépéshosszom az egy ilyen elég rövid lépéshossz, és nem is kell aktiválnom ahhoz a farizmot, hogy legyen benne egy hosszabb lépés, ahol a hátsó lábbal tolom el magam a talajtól, és már aktiválom jobban a farizmot például. Tehát akkor azt mondom, hogy persze egy picit figyeljünk arra, hogy ne csak a lépésszám legyen meg, hanem figyeljünk arra oda, hogy legyen benne ilyen úgynevezett intervall sét, amikor egy picit gyorsabban sétálok, hosszabb lépésekkel, mert az már egy edzéshez hasonló terhelés jelent. Tehát, hogy nem elég csak totyogni 7000 lépés, és valahogy összeszedni a nap folyamán, hanem ha először ez megy, akkor legyen ez. De figyeljünk arra oda, hogy egy picit, hogy legyen benne mondjuk egy intenzívebb 1 perc, amikor gyorsítom a lépést. Az is jó, hogyha elkezdjük annyival, amennyit bírunk, és ezt azért próbálgatjuk emelni egy idő után. Hát, hogy kicsit belegyorsítunk, egy kicsit többet megyünk. Tehát ez egy jó stratégia. Persze, és amennyit bírunk azért, ott nyilván, hogyha nincs meg, tehát hogy azért a séta szerintem nem olyan nagy kérés, tehát az bírnia kell mindenkinek, én azt gondolom, és akkor utána a lépésszám mellett már az elejétől odafigyelt arra, hogy egy picit növeljük az intenzitást, azzal, hogy gyorsabban haladok, a karmunkával ezt szintén tudom emelni, úgyhogy ez tényleg fontos lenne, hogy legyenek benne ilyen picit olyan szakaszok, amikor fölvisszük a pulzusunkat, és hogyha azt látjuk egy nap, hogy csak 5000-et sétáltam, akkor én mindig elmehetek mondjuk akár vacsora után egy 10 perc sétál, az fontos tudni különben, hogy az étkezések után 5-10 percen belül elmegyek sétálni, vagy elvégzett séta, az a legjobb természetes módja a vércukor, és így az inzulin szint szabályozásának is, mert az izmok azáltal, hogy használjuk őket, a vérből inzulin válasz nélkül képesek a cukrot fölvenni. És itt nem a minél intenzívebb, annál jobb, hanem tényleg egy mérsékelt intenzitású sétáról beszélünk. Tehát ha valaki még erre is oda tudna figyelni esetleg, mert akarja a vércukor szintjét szabályozni, akkor étkezés után menjen el, és a vacsora utáni, csak onnan jutott eszembe, hogy az meg még hatékonyabb. Tehát csináltak olyan kutatást, hogy a nap az egyik csoport fél órát sétált egybe, a másik csoport 3x10 percet a főétkezések után, és sokkal jobb hatással volt a vércukor szint szabályozásra az étkezések utáni séta, és nyilván a fél óra egybe is nagyon jó dolog, főleg ha azt mondjuk természetbe tesszük, természetes környezetben az még inkább az idegrendszerünkre is nyugtatóan hat. Úgyhogy van egy ilyen erdőfürdő, amiről írunk a könyvben, hogy a természetes ölősejteknek a számát megnöveli. Tehát csak az, hogy én a természetben vagyok, és nem a beton dzsungelben, mondjuk itt Budapesten. Tehát ez már jó hatással van az immunrendszerünkre is. Ez a mentálisan is. Abszolút. Tehát a zöld szín az nyugtat, és az erdőben az teljesen más. Mellesleg meg az, hogy én sétálok közben, jobban a agyféltekét összekötött, gondolkodni is jobban tudok. A kontralaterálisnak hívjuk azt a mozgást, amikor ellentétes karláb mozog, hát a séta, a futás az ilyen, és az összeköti a jobb agyféltekét. Tehát például egy meetinget lehet, hogy mondjuk egy cégbe, vagy ha ketten meetingelnek, akkor mondjuk ebéd után, hát az egy ablakon kidobott idő, hogyha ott kajakóma
kellős közepén próbálunk ami értelmes konszenzusra jutni, vagy ötletet kitalálni, akkor inkább séta közben ez egy sokkal hatékonyabb dolog tud például lenni. Vagy telefonáljunk munkahelyen úgy, hogy közben sétálunk. Tehát, hogyha van egy hosszabb telefonáljunk föl, és mozduljunk meg. Abszolút. Sporton túl az alvás a fitségben milyen szerepet játszik? Ez egy olyan kulcskérdés így a változókor környékén a nők életében az alvás, hogy mivel lehet ezen javítani? Ugye eleve óriási probléma van, tudjuk az alvással, tehát pont talán az angol kutatási, vagy alvás kutatással foglalkozó intézet írta az egyik alvással foglalkozó könyve, hogy a 60-as évekhez képest 1,5-2 órával alszunk most kevesebbet, tehát a mennyisége is radikálisan csökkent, telefonhasználat, tévéhasználat, luxusnak érezzük az alvást, meg annyira elfoglaltak vagyunk, hogy arra kevés időnk van, de valójában kulcskérdés, és itt megint a minőség a fontos, hogy nagyon sokan szenvednek alvás problémától, tehát ha 4 órán belül nem tudok elaludni, például az egy alvás probléma. És hogy hányféle alvás probléma van, mi dolgozunk alvás szakértő orvossal, és ő azt mondja, hogy hát mondjuk az obstruktív alvási apnoéhez, ami inkább a túlsúlyos férfiakat érint, tehát nem a sima horkolás, amikor tényleg ilyen kimarad légzés, egyszer csak fölhorkantanak, tehát ez egy a szívegészség nagyon komoly negatív hatással van, tehát egy komoly probléma, nem betegség, de talán már lehet, hogy betegségként beszélünk róla, de hogy külön szakember van az obstruktív alvási apnoéra, külön szakember van arra, hogy valaki többször felébred egy éjszaka, hogy nem tud elaludni, mert mindegyik más probléma. De a longevity szempontjából is az alvás az egy kulcskérdés. Így van, az abszolút kulcskérdés. Most volt a Nature-ben megjelent egy hónapja egy olyan kutatás, ahol a UK Biobank adatai alapján nézte, hogy mennyi az optimális alvás. 6,5 és 8 óra közé, 6,4 óra és 8 óra között volt az, hogy az lenne az optimális alvásmennyiség. Ugye azt nézték, hogy ez alatt és e fölött gyorsul az öregedésnek az üteme. És itt nyilván a 6 tehát hogy azt nem tudták megmondani például, főleg a 8 óra fölötti alvásnál, hogy ez ok vagy okozat. Tehát csak ezt nézték, hogy mennyit alszik, és a fölött mondjuk gyorsult az öregedés. Tehát valaki lehet, hogy azért alszik 8 óránál többet, mert túlsúlyos, mert krónikusan fáradt folyamatosan, mert nem sportol, és az energia szintje az nagyon alacsonyan van, tehát hogy lehet, hogy nem az alvás annak az oka, de itt a kutatásban ezt nézték, de nem ez az oka inkább úgymond, igen, nem ez az oka, hanem következménye esetleg annak, hogy olyan sok alvás kell neki, hogy valójában már edzetlen. Én azt érzem sokszor, hogy talán mondhatom, hogy az utamon vagyok, és azt csinálom, amit szeretek, és mellette azért edzek rendszeresen, nyilván ez az életem, és belefutok azért kevesebb alvásokba, 6,5 óránál azért nem szokott kevesebb lenni, de hogy 6,5 óra, 7 óra közötti alvásra is én nagyon magas energiaszinten tudok működni. Úgy gondolom, hogy abszolút van ebben összefüggés. De ettől függetlenül még az agynak a különböző tisztító folyamatai, tehát nagyon-nagyon fontos, hogy a mély alvások meglegyenek, mert közben akkor itt az amiloid plakkok és az egyéb káros fehérjéknek az eltávolítása az nem tud megtörténni az agyunkból. Szóval itt most beszéltem az előbb egy kutatásról, ami az alvásnak a mennyiségét nézte, de majdnem, hogy tehát egy 6,5 óra alvással lehet, hogy azt tud jól működni, akinek nagyon jó minőségben megvannak a mély alvás és a REM alvás része is, mert valójában ez a 2 kulcs alvás rész, amiben nekünk optimális időt kell tölteni. Tehát ott tudunk igazán mind mentálisan, mind testileg regenerálódni. Akkor tudnak az emlékek bevésődni. Tehát, hogy valójában a mély alvás és a REM alvásnak a mennyisége azért az a kulcs. De összességében mondjuk egy 6,5 órát, mint minimumot meg tudunk határozni, én azt gondolom, és ha valaki pedig 8 óra alvás után is fáradtan ébred, akkor ott lehet, hogy az alvás minőséggel is gond van, de alapvetően én azt gondolom, hogy ott az életmóddal is, a napi rutinokkal, a nem mozgással, tehát hogyha akarom az alvásomat javítani, hogyha én fizikálisan elfáradok, akkor azért jobban tudok aludni. Tehát, hogy kell, hogy valahogy balanszba kerüljünk, mert sokszor az van, hogy napközben annyira pörög a napunk, hogy este van időnk az ágyba
elkezdeni aggyalni azokon a problémákon, amiket meg kellene oldanunk, és aztán nem tudunk elaludni, de nyilván erre aztán jöhetnek a különböző légző és meditációs technikák, amik segítenek kikapcsolni, de ez egy óriási probléma szerintem még. Pont ez a 40 pluszos korosztálynál én is dolgozok számos ilyen férfival, aki nagyon-nagyon rosszul alszik, mert elfoglalt üzletember, és egyszerűen nincs balanszba ez a mentális és fizikális terhelés, és még alvás helyett is kattog az agya, ez egy borzasztó, hogy nem tudok kikapcsolni. Úgyhogy nyilván ott a mozgás szerintem ebből a szempontból sokat tud segíteni, mert jobban balanszba tud kerülni a testünk, és akkor itt tényleg jöhetnek ezek a különböző meditációs technikák, hogy a légzésemre próbálok figyelni, és valahogy kikapcsolni az agyamat, kiüresíteni, hogy ne kattogjon folyamatosan. Nagyon fontos az alvással kapcsolatban az, hogy próbáljunk egy fél órás időkereten belül kelni, feküdni. Egyszerűen erre a bioritmusa beáll a testünk, és hogyha ez órákat csúszik jobb leföl folyamatosan, ezt mondja a tudomány social jetlagnek, tehát olyan, mintha időzónákat utaznék, ha mondjuk most lefekszek 10 órakor, hétvégén bulizok, és 2-kor, akkor olyan, mintha 4 időzónát utaztam volna, kell 2-3 nap, hogy újra visszajön a normál bioritmusom. Úgyhogy talán még ez lenne a legfontosabb, hogy nyilván egy alváshigiénét kialakítani, lefekvés előtt 3 órával befejezni az étkezést, vagy utoljára enni előtte 2 órával már nem megfogni a telefont, inkább könyvet fogni. Egy könyvet, ha az ember olvas, akkor el tud álmosodnia. Még a telefon előtt is szüleink, vagy a telefon előtt, a tévé előtt el tudtak aludni, az nem annyira dinamikusan változnak ott az események, még egy krimifilmben se, talán nem annyira sodró lendület, mint hogy a telefont pörgetem. Tehát az a is... kék fény ugye nem annyira közel van a szemünkhöz. Igen, illetve hogy a telefonban folyamatosan jönnek az impulzusok, tehát hogy ahogy pörgettem, ha valami nem érdekel, hajtom tovább, Igen. tehát hogy egyszerűen folyamatosan figyelmet föntartja, míg egy film se tud annyira gyorsan pörögni, legyen az bármilyen izgalmas, hogy mondjuk 10 másodpercenként történik valami, de a telefon ezt is felülírja. Úgyhogy, de a legjobb az lenne mondjuk tényleg egy könyvvel lefeküdni és a telefont félretenni, de erre kellene még talán, hogyha jó tanácsot mondhatok, hogy próbálni egy fél órás idő ablakon belül lefeküdni és fölkelni, és a felkelés időpontja legyen inkább a fix, hogy mindig ugyanakkor indítani a napomat, és akkor ehhez képest pedig jó lenne azért egy 7 órát legalább mondjuk optimálisan aludni, azt meghatározhatjuk szerintem. Sokan vágyunk erre. Most így a végén a beszélgetésnek, hogyha néz minket mondjuk egy 50 éves ember, akkor mit mondanál neki, hogy ha nem vált most életmódot, vagy nem változtat most azon, hogy egészségesebben éljen, mit fog nagyon megbánni 70 évesen? Én azt gondolom, hogy azt fogja nagyon megbánni, hogy nem élheti azt az életet, amit most 70 éves korában magának gondolna. Tehát nekem az fontos dolog, hogy én 90 évesen is majd a szabdeszkán akarok állni, és ezt akarom csinálni, ezért teszek, hogy ezt el tudjam érni, és ez egy nagyon fontos dolog, amiről a könyvben is írunk, hogy igazából ez a longevity szemlélet, ez tudatos felelősségvállalás a 20-30-40 évvel későbbi önmagamért. És azért most kell tenni, tehát, hogy csináltak olyan kutatást, a Hall Hershfield és a kutatócsapat a UCLA-n, Amerikában, a Kalifornia Egyetemen, hogy visszaidősítették ki az emberek, vagy inkább előre idősítették az arcukat, hogy ezzel a nem szép kifejezéssel, nem létező kifejezéssel éljek, de lényegében 30-40 évvel idősebb arcokat mutatták az embereknek, és ugyanolyan idegennek látták, mint egy vadidegent, mert ugyanaz, hogy a 100 méterre tőlem lévő embernek az arca az elhomályosodik. Ha 40 évvel később én magamra még úgy nem tudok azonosulni, vagy nehéz elképzelni, pedig ez lenne a legfontosabb, hogy vizualizáljam, hogy én mit fogok csinálni 30 év múlva, és azért most el kell kezdeni tenni. Tehát talán a kutatók azt mondják, hogy ez egy nagyon jó stratégia lehet, hogy így gondolkodjak magamról.
ezt a pszichológia exponenciális diszkontálásnak hívja, hogy a jövőbeli jutalmat azt leértékelem. Tehát inkább most élvezem az életet, de lehet úgy is élvezni, hogy mondjuk abba férjen bele a sport, mert mondjuk az az élvezet, hogy én megmásztam egy hegyet, ahonnan csodás panoráma nyílik előttem, és hogyha ezt gyakran csinálom, akkor, és lehet, hogy addig nem is érzékelem ezt, amíg nem mentem föl a hegy tetejére, de hogy ez egy óriási önbizalmat ad, hogy meg tudtam valamit csinálni, és tettem magamért. Tehát sose késő elkezdeni, és képzeljük el azt, hogyha most én nem mozgok, akkor én annál jobb életet kívánok magamnak 20-30 év múlva, mint amit most élek, és erre van lehetőség. Köszönöm szépen, nektek köszönöm, hogy megnéztétek, mozogjunk, és olvassátok el a 120 éves tervkönyvet, éljünk 120 évig, mert akkor még nagyon sok van előttünk. Jövünk a következő epizóddal jövő héten, sziasztok!